Sziasztok, én Renátó vagyok, ez pedig itt az új OnePlus Nord 5, a OnePlus felső középkategóriába szánt mobilja, ami 200 000 forint listáron most megjelenéskor ajándéktöltőt és fülhallgatót is adnak mellé, így egy egészen érdekes opció lehet, hogyha mondjuk egy jó Samsung Galaxy A56 alternatívát keresel. Érdekel a készülék? A videóból kiderül, hogy milyen, kezdjünk! A doboz a szokásos OnePlus Nord szériás kék színben. Először egy kisebb tasakot találunk benne a kézikönyvekkel és egy SIM-kiszedővel. Alatta van a telefon, a tesztkészülék Marble Suns Fantasia nevű, ilyen márványos 3D-s hátlappal, elég érdekes és extra egyébként. A dobozban még a telefon alatt találunk egy szokásos narancssárga színű töltőkábelt. A szokásoknak megfelelően töltő nem jár a telefonhoz, de most a megjelenéskor van rá promóció, így az Alzán is adnak mellé egy 80 wattos SuperVOOC töltőt és egy OnePlus Nord Buds 3 Pro fülest, amik egy bő 40 000 forint hozzáadott értéket képviselnek. Na de, nézzük meg a telefont, a külső megváltozott, előnyére és hátrányára is. A design az nyilván egyéni preferencia kérdése, én szerintem jobb lett, bár eléggé Samsungos se sikerült. Az anyaghasználat viszont visszalépett, mert a tavalyi fémkeret után itt ismét műanyagot kapunk, igaz, tapintásra nem nagyon mondod meg, és nagyon szép szatén hatású festést kapott. Bal oldalon fent eltűnt az ikonikus OnePlus-os háromállású kapcsoló, helyette egy programozható gombot raktak rá. Kézben fogni remek minőségi készüléknek érződik, panaszkodni biztos, hogy senki nem fog rá, azt tuti. Az előlap anyaga Gorilla Glass 7i, rajta egy gyári védőfóliával, a hátlap pedig üveg, de annak a típusa nem ismert. A vízállósága IP65, szóval vízbe meríteni nem lehet, de a ráfröccsenő vizet azt kibírja. Összességében nagyon korrekt a külső. A kijelző jobb lett, mint volt, és még szépen meg is nőtt, egy hatalmas 6,83 hüvelykes AMOLED panel került bele, nagyon vékony kávákkal. Nőtt a felbontás is, 2800x1272 pixel most, a maximális képfrissítési frekvencia 144 Hz, van HDR10+ és 100%-os DCI P3 lefedettség is. A képsűrűség 450 pixel per inch, azaz rendkívül éles, tűpontos megjelenítést kapunk, és a színek, a kontraszt is kiváló. A fényerő is nagy, 1400 nit teljes kijelzőn, 1800 nit pedig HDR tartalmaknál, ez bőven elég minden körülmény között, tűző napon is szépen leolvasható. A képfrissítés adaptív, de a 144 Hz egy kicsit csalóka, mert én sehol sem láttam 120 Hz-nél magasabb értéket a szoftverben. Bármit nézünk rajta, gyönyörűen jelenik meg, majdhogy nem, ez egy felső kategóriás panel. Van AquaTouch technológia is, így nedves kézzel vagy esőben is használható a kijelző, ilyenkor is jól kezeli az érintéseket. A mindig bekapcsolt kijelző is a repertoár részét képezi, ahogy nagyon szemkímélő is, 3840 Hz-es PWM dimminggel rendelkezik, szóval sötétben sem fog vibrálni, az OLED vibrálásra érzékenyeknek ez egy tökéletes telefon lesz. Összességében ennyi pénzért ez egy kiemelkedő kijelző. A kijelző alatt van az optikai UV-lenyomatolvasó, ami pontosan és gyorsan működik, de túl alacsonyan van a helye. A hangzás az pedig sztereó és remekül szól, hangos, tiszta és van némi basszus is. Hardwareből egy felső középkategóriás felhozatalt kapunk, Snapdragon 8S Gen 3 a rendszerchip, 8 vagy 12 GB LPDDR5X RAM-mal és 256 vagy 512 GB-s UFS 3.1-es tárhellyel. Ez a hardware bőven elég erős a telefon villámgyors futtatásához, lag, várakozás az nincsen. A benchmarkokon a kategóriájához képest relatíve erős számokat kapunk, de azért vannak még ennél erősebb telefonok is ebben az árszegmensben, például a hamarosan, hivatalosan itthon is megjelenő Poco F7. A stressztesten is jól teljesít, egy jó nagy párakamrás hűtés van benne, 85%-os stabilitással lefut. Stresszteszt közben persze tűzforró a készülék, de normál használat során vagy játékok alatt csak langyos lesz, és hogyha már játékok, gond nélkül játszható vele bármi, és van külön felület is a játékokhoz is, ahol egy rakat játékbeállítás módosítható, illetve bekapcsolhatjuk a teljesítmény módot a max képkockaszám érdekében. Adatkapcsolat szempontjából is szinte megvan minden, Wi-Fi 6 és Bluetooth 5.4 is van, megvan az NFC is, és az infra is, így távirányítóként is használható. eSIM az viszont továbbra sincsen,
2 fizikai nanoszímmel használható a készülék. A vételi jelerősség és a hívásminőség, valamint a GPS pontossága és a gyorsasága is kifogástalan volt egyébként a teszt során. Az operációs rendszer egy Android 15 alapú Oxygen OS 15, villámgyors és szuperül használható, valamint gyakorlatilag végtelen személyre szabási lehetőség van, témák, profilok, modulok, színpaletták, ikonok, animációk, vagy akár az értesítési központ és a vezérlőközpont megjelenítése tényleg minden módolható. Megvan a szokásos OnePlus-os shelf felület is. Ami újdonság, az a Plus Key, amit hát egy az egyben nyúltak az Apple-től, még az animációkat is. A bal fenti gombhoz lehet társítani funkciókat, és hosszan nyomásra indíthatók ezzel a kis gombbal, és még a dinamikus sziget is megvan. Le sem tagadhatják, hogy honnan inspirálódtak. A multitasking az pedig kifejezetten profi, osztott képernyőre még lebegő ablak is mehet, sőt van hozzá egy dock is, hát ez eddig talán a legjobb megoldás multitasking terén. És persze van AI is, van szövegösszefoglalás, vagy képről megmondja, hogy mi micsoda, de a Google Gemini és a Google Karikázi és Keres is integrálva van, no meg fejlett AI képszerkesztő eszközök is vannak a fedélzeten. Van egy Elmetér nevű felület is, ahová screenshotokat tudsz menteni, és ez összefoglalja vagy kontextusba helyezi ezeket a jegyzeteket, de ez magyarul még nem elérhető. Vannak fejlett adatkapcsolati funkciók is, például megosztás iPhone-nal funkció is. Ez egy nagyon okos és szerethető rendszer, ami korrekt támogatást is fog kapni, 4 fő rendszer és 6 év biztonsági frissítés az ígéret. Ami viszont nem tetszik benne, hogy több előre telepített szemét alkalmazás is van rajta, de ezek nyilván törölhetők. Az aksi az megint egy érdekes kérdés. Tavaly 5500 mAh volt, idén 6800 a globál változatban, kivéve az EU-ban, itt 5200-as, szóval még csökkent is a tavalyihoz képest. A töltési sebesség is csökkent 100-ról 80 wattra. Általános használattal ez az aksi egy jó másfél napra elegendő, szóval üzemidőben gyengébb, mint az elődje, így csak átlagos. A 80 wattos töltés az egyébként jó dolog, a totál lemerült telefon 44 perc alatt tudtam feltölteni az ajándékba kapott gyári töltővel, de ugye ez is lassabb, mint tavaly. Hogyha viszont nincsen SuperVOOC töltőd, akkor elég szívás a töltés, PD szabványon mindössze 18 wattot tud, PPS szabványú töltővel pedig maximum 55 wattot. Vezeték nélküli töltés pedig nincsen. A kamera hardware a hátlapon teljesen megegyezik a tavalyival, ugyanaz az 50 és 8 megapixeles egység kapott rajta helyet, a selfie viszont feljött, egy új 50 megapixeles autofókuszos egység került az előlap mögé. A kamera applikáció jól használható, vannak extra fotómódok és van Pro mód is, ahol nyers fotókészítési lehetőség is van. Na de nézzük a képeket. Az elsődleges teljesen korrekt, jó fotókat készít. A színek nagyon jók, a dinamika tartomány remek és jó a vonalélesség is, és részletesnek is mondható. Van 2-szörös szenzorzoom is, enyhe minőségromlással, de még ugyanúgy jó képek készíthetők vele. Az ultraszéles jó fényviszonyok között képes azért elfogadhatóan jó fotókat készíteni, de ez egy sokkal gyengébb egység, mint az elsődleges. Kevesebb a részlet, gyengébb a dinamika, valamint elmosodottabb a végeredmény, de legalább a színek teljesen rendben vannak. Teljesen átlagos 8 megapixeles. Portrézni 1 vagy 2-szeres nagyításban lehet, és kifejezetten jó fotók készíthetők, jó háttérelválasztással és háttérelmosással. A selfie kifejezetten jó képeket készít, remek a dinamika és mindig éles a tárgy, ezen a téren kiemelkedő lett a kategóriájában. Éjszaka automatikus éjjeli móddal tudnak készülni a fotók, elég gyorsan. Az elsődleges jó képeket készít, nincsen zaj, remek a részletesség és a dinamika is nagyon jó, ahogy a színek is. Kiemelkedőnek azért nem mondanám, egy kicsit lágyabbak, de igencsak jók. Az ultraszéles viszont lassú, körülbelül 3 másodperc egy fotó, és a kész képek sem túl jók. Jóval kevesebb a részlet és még több az elmosodottság. A színek azok éjjel is jók, de ezt azért nem használnám éjszaka. Videók terén 4K 60 képkockát tud az elsődleges és a selfie, 1080p 30-at pedig az ultraszéles. Az elsődleges egészen jó színekkel, dinamikával, részletességgel dolgozik, nincsen rá panaszom, ellenben van némi zaj. Van 2-szeres digitális zoom is, videó közben át lehet rá váltani. A stabilizálás az átlagos, kicsit rázkódik séta közben, de alapvetően korrekt. Az ultraszéles az egészen gyenge, elmosodott is és a fókuszt is elég gyakran keresi. Éjszaka az elsődleges kifejezetten ügyes ebben a kategóriában, remek színek és dinamika, valamint élesség jellemzi. Az ultraszéles az pedig gyenge, sötét és elmosodott felvételeket tud készíteni, még akkor is, hogyha van valamennyi fény. Nézzük az értékelést. A OnePlus Nord 5 alapvetően egy nagyon jól sikerült készülék,
Erős a hardvere, jó a szoftvere, kifejezetten jó benne a kijelző, valamint a hangminőség is eléggé jó. A töltése is gyors, és az elsődleges kamera az nagyon jól, a selfie az pedig kiemelkedően teljesít. Az üzemidő átlagos, és elég átlagos vagy átlag alatti az ultraszéles kamerája, valamint az IP65 védettségnél is vannak jobbak ennyiért. Összességében kiegyensúlyozottan jó telefon, a fő dolgokban teljesen jól teljesít, a közvetlen konkurenseknél talán egy picikét többet is nyújt, lásd Galaxy A56, de távol van a tökéletestől, és tavalyhoz képest csak selfie-ben lett érezhetően jobb. De azért most az ajándék töltővel és a fülessel egészen jó árérték arányt képvisel, így érdemes lehet meggondolni, hogyha egy jó középkategóriás telefont keresel. És te, mit gondolsz róla? Írd meg kommentben. Köszönöm szépen a figyelmet, hogyha tetszett a videó, akkor kérlek lájkold, és iratkozz fel a csatornámra, hogyha érdekelnek még tech tartalmak. Viszlát a következő videóban, ciao.